van? Hövér. Maszek. Kocsi. Víggendház. Videó. Gyere te is. Nem lehet, a cég, nem lehet. Figaro! Tessék? Figaro! Tessék, Figaro itt, Figaro ott, Figaro itt, Figaro ott, Figaro kül, Figaro bent, Figaro fenn, Figaro lent, de látszokat a rúgom, most körülöttem tárgul az akadály, az akadály, az akadály, az akadály, az akadály. Figaro remekül viszi a ügyeket, Figaro lehetek ihatott, viheted a munka szét a megye kezében, de megcsinálja, te megy csak háj. A munka szét a megye kezében, de megcsinálja, te megy csak háj. Mert előtte tágul,